Mit tippálsz, meddig jutott a magyar válogatott? Mire számít a Szoboszlai Dominika kapcsolatban? Még ez az első EB-es nagy a várakozással kapcsolatban is. Biztos vagy benne, hogy nagyon jó teljesítményt fog nyújtani. Ugye ismerjük Dominikot szerintem nagyon sokan, és tudjuk, hogy igazán nagy mérkőzéseken szokta megmutatni, hogy mit tud, és szerintem, ha ő igazán jó formában van, akkor a magyar válogatott is nagyon messzire eljuthat. Én szerintem a csoportból tovább fognak jutni. Utána meg nyilván attól is függ, hogy milyen erős ellenfelt kapnak, de szerintem még onnan is tovább lehet menni, úgyhogy nagyon bízok, de nem csak Szoboszlaira lesz természetesen szükség, hanem mindenki másra is, úgyhogy nagyon várom már, hogyan kezdenek, és utána hogyan játszanak tovább. I think a few years ago they would be an underdog, but now they are no underdog anymore, because I write it in my letter. Szerintem a magyar válogatottra néhány évvel ezelőtt még sötét lóként tekinthettünk, de ma már nem, mert ahogy nemrég éppen a saját újságunkban, a Bildben is megírtam, az elmúlt 16 meccséből mindössze egyet veszített el. Marco Rossival nagyon stabil lett a válogatott, és remek a csapategység náluk. Nem nekik vannak a legjobb játékosaik, leszámítva persze Szoboszlai Dominiket, aki egy igazi sztár, de nagyon jó csapatot alkotnak. Nemrég beszélgettem Willy Orbánnal, aki szintén azt mondta, hogy fantasztikus a csapategység náluk, remek az atmoszféra, mindenki segíti a másikat. Úgyhogy azt mondhatom, talán többre lehetnek képesek, mint amire a legtöbben számítanak tőlük. A nyolcaddöntőbe jutás abszolút realitás számukra. Ebben a csoportban Németország a favorit, de Svájc és Skócia egy szinten van Magyarországgal. Of course realistic. Also in this group I think Germany is the favorite, but with Swiss and Scotland they are on the same level, I would say. Várni nem váratok el semmit, de szeretném, ha a csoportból tovább jutnának, és onnantól kezdve bármi lehet, még egy-két kör tudnak futni. Hát Dominiktól igazából azt várom, hogy vezéregyenisége legyen, nem hiszem, hogy ő fogja eldönteni a meccseket, vagy az a Liverpooli utolsó pár meccse nem volt olyan, hogy én azt gondolom, most nincs 100%-os formában, de összefogja a csapatot, és talán jól is irányítja. Az esélyünk az 50%, igen vagy nem, de én szerintem a második helyen tovább jutunk a csoportból. Yeah, he's absolutely leader in the team. I also Szoboszlai abszolút a csapat vezére, igazi kapitány, még ha nem is régóta az. Willy is azt mesélte nekem, hogy remek kapitány, felelősséget vállal mindenkiért. Liverpoolban sokat tudott fejlődni, még jobbá vált, nem csak a pályán, hanem azon kívül is. Úgyhogy azt mondhatom, ha jó formában lesz, és vezetni tudja a csapatát, akkor ez egy igen jó EB lehet a magyar válogatott számára. He can lead the whole team, then it could be a good European Championship for the Hungarian team. Az egyik lesz, aki hátán viszi a csapatot, legalábbis nagyon remélem, hogy ezt fogjuk látni tőle. Ha meg nem, még fiatal, úgyhogy nem szabadna szerintem ilyen nagy terhet pakolni a vállára, mert hogy Liverpoolba játszik, és hagyni kell játszani, és ő majd fogja csinálni, amit tud.